Sziasztok! Megnézzük, mi újság az Excel, mi történik vele, mit lehet róla tudni, akar-e tőletek még valamit, akar-e még esetleg visszajönni, vagy mit gondol rólatok? Érez-e valamit még, vagy hogyan van egyáltalán, szóval erre keressük a választ. És ha ezt szeretnéd egyéniben, ugyanilyen videóban megtalálod a leírásban a linket, ahol kérheted, és ugyanígy el tudom neked készíteni. És akkor neki is kezdünk, és a kérdés az, hogy ez az ex, ez a régebben szeretett, kedves, vele mi a helyzet most? Mit lehet tudni róla? Mi van most vele? Mit lehet róla tudni ezzel az ex-szel kapcsolatosan? Mi van vele? Mit gondol? Szóval ez itt a kérdés, hogy mi van vele? Teljes bizonytalanságban van. A csodát várja, nem tudja, mi legyen, mély, lelkileg teljesen magában van zuhanva, egyszerűen abba is bizonytalan, hogy neki két keze van, vagy csak egy, hogy van-e fej a fején, vagy nincsen. Szóval azt érzékelem, mint hogyha ő neki így úgy zsibong a fejem, nem is tudom nektek elmondani, hogy milyen érzést érzékelek most. Tehát olyan, mint hogyha néha így forogna, aztán megáll, és akkor most hol vagyok, vagy mit akarok, vagy egyáltalán mi történik velem, nem tudja. Nem tudja, és várja a csodát, itt a váratlan örömmel nekem az jön belőle, hogy ő kívülről várja a segítséget, az égiektől várja a segítséget, vagy valaki jöjjön már és mondja meg neki, itt a levéllapjával, hogy mondja már meg valaki, hogy most mit csináljon. És az a legnagyobb szörnyűség, hogy nem fogja megmondani senki. Amikor úgy működünk, vagy úgy működik az életünk, inkább így mondom, hogy ezek a próbatételek, amiben ő is van láthatóan, tehát amikor így érezzük, hogy nem tudom, hogy mi történik velem, vagy mi történik körülöttem, mit akar tőlem az élet, a másik, a munkahely, amikor így összecsapnak a fejünk fölött a hullámok, ez mindig mindenkinek úgy van megírva, hogy ott akkor neki hozni kell egy döntést. És tök mindegy, hogy milyen döntést hoz. Úgyis oda fog jutni, ahova jutnia kell. És mondhatja, hogy van szabad akarat, igen, és azért lehet döntés hozni, hogy van A verzió, van B verzió, meg C verzió, lehet dönteni, hogy A, B, C, de olyan, mintha egy út menne balra, egy út jobbra, egy út középen, és kisebb-nagyobb kacskaringók után mindegyik ugyanoda jutna Z-városba. Szóval itt ez a lényeg, hogy döntsél. Lehet, hogy nem fog tetszeni, amit találsz, de tulajdonképpen az meg úgy lehet elfogadni, hogy az akkor is meg kell élned, ha a másikat választottad volna. Én nagyon sokszor döntöttem az életemben, nem mondom, hogy mindig jól, így utólag visszagondolva, viszont most már tudom, hogy pont azért döntöttem úgy, mert meg kellett tapasztaljam. És ettől az embernek a lelke, ami bennünk él, és ami valahol mélyen bennünket irányít, ettől csak fejlődik. És ez az ember, ez most ebben a döntési szituációban van, amikor összecsaptak a feje fölött a hullámok, és várja a csodát. És akkor a bíróra kérnék szépen, hogy megtudjunk róla valamit, hogy milyen hullámok ezek, amelyek csapkodják az ő feje fölött az életében.
Jaj. Hát úgy látom, hogy itt lehetséges, hogy valaki másnak is szerepe van benne. Ez a valaki az lehetsz te is akár, de lehet valaki más, aki, akire ő ráprojektálja, rávetíti azt, hogy ő miatta, ő okozza azokat a nehézségeket és problémákat, amit ő most megtapasztal, és tulajdonképpen fél attól egyrészt, hogy szembenézzen a problémától, de félhet attól is, hogy ő magára marad, magányos lesz, és akkor, hogy ez jön ki ebből az egészből. Na, és akkor ez okozza a legfőbb bizonytalanságát, ez a félelem, ami benne van. És akkor a kevés pénzre is kérnék szépen, hogy abból még mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy történtek vele rossz dolgok, amelyek úgy tűnik pillanatnyilag, hogy elmúltak, vagy jó irányba haladnak, de az is lehetséges, hogyha van gyermek a dologban, akkor ezek a rossz dolgok úgy tudnak háttérbe szorulni, hogyha ő a gyermekre fókuszál, és az a gyermek mindegy, az lehet a 30 éves gyermek is, az is gyermeke a szülőnek, vagy hát a szülőpótléknak is, mindegy, tehát aki így szülőnek tekinti magát. Tehát, hogy itt arról van szó, hogy lehet, hogy ő a gyermekre fókuszálna, arra helyezni a figyelmét, akkor ezek a nehéz dolgok valójában eltűnnének az életéből. És akkor a levélre kérnék szépen még, hogy milyen üzenetre vár, vagy mi ez a... Hát itt úgy látom, hogy amit mondtam, hogy bárkitől kapna ő valamilyen pozitív támogatást, ő mindennek örülne. Na, akkor megnézzük azt, hogy te vagy az a személy, aki úgy gondolja, hogy nehézséget okozol számára, vagy téged tesz esetleg felelőssé azért, hogy ő most ilyen helyzetben van, vagy esetleg más valaki. Úgyhogy azt kérdezzük most, hogy mit gondol a nézőről ez az ex? Mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban most? Mit gondol ez az ex a nézőről? Mit gondol róla? Úgy látom, hogy azt szeretné, hogyha két verzió jön, azt szeretné, hogyha a köztetek lévő távolság az eltűnne, illetve a másik része az, hogy mintha valamiképpen ő téged összekapcsolna azzal, hogy ő neki nem a munkájában, a hivatásában, ő neki nehézségek vannak, és veled kapcsolatban még olyat is gondol, hogy bizonyos esetekben, ha rád gondol, az háttérbe szorítja az ő korábbi életét, a korábbi megtapasztalásait, és lehet, hogy ő ennek hatására formálja át a gondolatait, és mint egy magában mérlegelve és átrágva a jelenlegi, vagy az eddigi életét, és ha mondjuk ezt nézem, akkor persze, hogy ő egy nagyon-nagyon kiszolgáltatott helyzetben van, úgy értve, hogy ő érzi magát kiszolgáltatott helyzetben, tehát, hogy úgy éli meg a mindennapjait, hogy ő tiszta, teljes bizonytalanságban, vagy nem tudja, hogy mi legyen, mert ha ő a családi mintáit, az eddigi gondolkodásmódját
kezdi levetni, kezdi háttérbe szorítani, mert a bölcselkedésének ez az eredménye, akkor teljesen természetes, hogy ez benne ilyen azt az érzetet kelti, hogy kihúzták a lába alól a talajt, és ez megjelenhet úgy is, például ez a jelenlegi élethelyzet nála, hogy a munkáját is veszély fenyegeti, vagy elveszti, vagy abban veszteségek érik. És mivel ő nem ilyen módon gondolkodik, ahogy én most elmondtam, hogy ez minden összefüggés, ez minden egyből, egy okból ered, ezért ő társíthatja ezt hozzád, hogy te vagy az oka. De akkor megnézzük, hogy itt mit jelent ez a veszteség. Mit jelent itt ez a veszteség az ő nézővel kapcsolatos gondolataiban. És akkor a katonatisztre is kérek. Hát egyes esetekben lehet, hogy azért gondolja, hogy a munkájában a veszteség az azért éri őt, mert hogy újra és újra rád gondol, és újra reménykedik abban, hogy lesz közöttetek még kommunikáció, hogy lesz még közöttetek kapcsolódás, és ezért ő mondjuk nem tud figyelni úgy a munkájára, vagy nem tud arra összpontosítani, és akkor ezt te rád vetíti ki. De itt most nem a negatív értelemben, mint ahogy az elején gondoltam, hanem itt most ezt a pozitív értelemben értelmezd, hogy azért vagy te ennek a munkának, a munkaelvesztésnek az okozója, mert hogy annyira lefoglalod a gondolatát szép gondolatokkal, hogy ő képtelen a munkájára figyelni. Egész egyszerűen nem tud. És azon is gondolkodik már, hogy, mint amit mondtam, hogy az eddigi mintáival mit csináljon, és akkor most a tolvajra kérnék még. Hát, bocsánat, az jött közben most, hogy elvakítja a szerelem, és hát nem tudom, hát azt kívánom, hogy bárcsak sok mindenkire lenne igaz, de olyan jön itt, hogy mindenre képes lenne, hogy ezt az érzést és azokat a megéléseket, amiket közöttetek volt, azt újra átélhesse. Ezt valahogy most ezt érzem ezekből a lapokból, hogy teljesen elvakítja őt ez az érzés, mindent elnyom benne. És akkor lehetséges, hogy már ezen a gondolkodós részen úgymond túl van, hogy már azt se bánja, hogy mit kell ezért neki beáldoznia, csak hogy megtapasztalhassa újra ezeket az érzéseket, amik itt benne vannak. És itt határozottan azt érzem, hogy ez nem egy rövid viszonyra vonatkozik. Most arról jutott eszembe, hogy csináltam olyan kivetéseket, ahol azt éreztem, hogy ez egy viszonylag gyorsan, tehát nem egy évek óta tartó, kapcsolat volt, hanem ez egy viszonylag rövid ideig tartó, és ahol most esetleg külön vannak, de én itt most nem ezt érzem, itt azt érzem, hogy ez egy korábban hosszabb ideig fennállt kapcsolat, és ez a személy, ez egy ilyen kapcsolat utáni ex. Tehát, hogy nem egy pár hónapos exről van itt szó, hogy aki jönne vissza, hanem az, aki egy hosszabb időn keresztül volt veled, mint nézővel, éltetek együtt, és úgy ment el,
hogy közben már rájött arra, hogy mit jelent ezt a valójában. És még az özvegy férfira is kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt. Hát azon is elmélkedik, hogy mit jelent, vagy mi a kiüresedett kapcsolat. Tehát milyen kapcsolat az olyan, ami kiüres, amit úgy érzékel, hogy kiüresedett, tehát ő neki mit jelent az életében, mit hajlandó érte megadni, és mi az, amikor azt mondja, hogy akkor ez már nekem nem kell. Lehetséges, hogy a jelenlegi kapcsolata, ha van neki, akkor az egy ilyen kiüresedett kapcsolat, és csinálná vissza a tieteket, mert ott érzékeli azt, hogy mennyire sok ott az érzés, a szeretet, a minden pozitív, hogy jó együtt lenni, jó együtt megélni a dolgokat, és ezen is elmélkedik. És persze lehetséges, hogy azon is néhány ember azon is elmélkedik, hogy mit jelent a vagyon a számára, és hogy hajlandó otthagyni például a vagyont, és nem a családi mintákról szól ez, tehát az is lehetséges egyes esetekben. És akkor megnézzük azt, hogy hogyan érez a néző iránt ez az ex. Hogyan érez? Milyen érzései vannak ez a nézővel kapcsolatban ennek az exnek? Milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban? Mit érez iránta? Mit érez? Hát nagyon mély lelki kapcsolódást érez, elvághatatlan köteléket érzékel közöttetek. Tehát azt érzi, hogy lehet, hogy ti nem vagytok most együtt, de így fizikailag, de hogy a kettőtök lelke az összekapcsolódik egyszer mindenkorra, ahogy ő érzékeli, ezt érzi, ezt éli át, és az érzéseiben ott van a kommunikációtok, az, hogy találkozni veled, és hogy ez nem egy ilyen fellángolás jelleggel, hanem ilyen nagyon kitartó érzéssel van benne az, hogy ő mennyire vágyik erre. És most a hamisságra kérek, hogy mit jelent itt ez, mit tudhatunk meg róla bővebben. Lehetséges az, hogy fél is attól, hogy mi lenne, ha ez a kettőtök közötti kötelék szétszakadna, és lehetséges, hogy vannak olyan pillanatai, amikor szeretné azt, hogy bár csak szétszakadnának, de azt hiszem, aki ezt most nézi, ezt a videót, köztetek is nagyon sokan vannak ilyen érzéssel, hogy egyik pillanatban azt szeretnétek, hogy bárcsak meg tudnátok szabadulni már ettől az egésztől, másik pillanatban meg azt szeretnétek, hogy toppanjon már be most az ajtón, és ő is valahogy így éli meg ezt az egész dolgot, ezt a veled kapcsolatos érzéseit. És akkor kérnék szépen most az üzenetre, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát elmondaná, ha tehetné, vagy most így mondaná azt, vagyis amit ő magában így érzékel, hogy egy szenvedélyes szerelem az, ami az ő gondolataiban, érzéseiben van, egy olyan szerelem, ami tartós kapcsolatot hoz, nem csak egy ilyen hosszú vagy rövid távú találkozunk, aztán mindenki megy a maga útján tovább, és akkor a találkozásra kérnék, mert hogy ettől ő beteg, az, hogy csak kicsit találkoztok, hogy rövid ideig tudtok találkozni, ettől
ebbe ő belebetegszik, ezzel ő nem tud mit csinálni, ezt ő nem tudja így kezelni. Ez így nagyon, nagyon más jellegű kirakás most, mint ahogy korábban szokott lenni, de most határozottan ezek az érzéseket érzékelem a részéről, tehát ezt a nagyon-nagyon vágyódó érzést, nagyon-nagyon jó érzés, ez most nem olyan, azt leszámítva ott ugye az elején, hogy azt se tudja, hogy hol van, hogy forog vele a világ, és nem tudja, hogy mit csináljon, és ott a hibáztatás is az, hogy te nem, vagy te miattad a munkájára se tud figyelni, nem tud koncentrálni, megpróbált elhagyni, de nem tudja elengedni ezt a köteléket, ami hozzád köti, ettől ő megőrül. És akkor megnézzük azt, hogy mi várható a következő 1-2 hétben. Szóval a kérdés az, hogy akkor ez az ex a néző irányában fog-e, és ha igen, mit fog tenni a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző tőle, mire számíthat a néző ettől a személytől. Úgy gondolom, hogy lehetséges egyes esetekben az, hogy ő, ha kommunikáltok, akkor ő akár ígéretet is tesz, vagy a találkozásra, az együttlétre vonatkozóan lesznek hát ilyen kedves szavai, amire én itt föl szeretném hívni a figyelmet, hogy nem biztos, hogy mindent 100%-nak kell venni. Legyen bennetek a kétség, hogy ezt most ő a jelenlegi túlzott energia hatására mondja, és nem mindegy ígéretet szeretné mondani, és ez nagyon fontos lenne minden női nézőnek tudatosítani magában. Ha tudod már, akkor kérlek, bocsáss meg, nem neked mondom, hanem általában véve azt tapasztalom, hogy nagyon gyakran vagyunk úgy nők, hogy ha egy férfi mond valamit, és lehet, hogy a férfiaknál is előfordul, hogy egy nő, ha mond valamit, hinni akarja, amit a másik mond. És hinni akarja, és ezért úgy veszi, mint hogyha ezt biztosra mondaná, hogy erre biztosan lehet számítani. Sokkal nagyobb itt egy ilyen párkapcsolatoknál a bizalom, a hit a másiknak, elhiszem, amit mond dolog, mint általában az életben. És itt most határozottan azt látom a lapokból, hogy egyet, de inkább 2 lépjetek hátra, és onnan messziről nézzétek meg ezt az ígéretet, ezt a mondást, hogy hát mennyi esélye van neki az eddigi tettei alapján, hogy azt betartja, hogy be fogja-e tartani, amiről beszél. És ez nem azért van, hogy őt most le kell szólni, hanem azért van, hogy saját magatokat ne hozzátok olyan helyzetbe, hogy elkezdtek hinni egy olyan mondatban, vagy egy olyan kijelentésben, ami sosem válik valóra. És ti meg vártok rá mondjuk nagyon hosszú időn keresztül, mert hát ő mondta, és ti biztos úgy érzitek azt, hogy ti megtennétek azt, amit mondtok, ő nem. Ő nem úgy mondja. És itt határozottan ezt érzem, hogy nem úgy fogja mondani, hogy ezt ő 100%-osan meg akarja valósítani, bár az esély megvan, mert itt a nagy változásra, a nagy átalakulásra is van remény, de mégis azt gondolom, hogy óvatosan, ha magatokat meg akarjátok védeni, akkor nem kell elhinni, amit mond, nem kell készpénznek venni. Ami megtörtént, azt lehet már tényként kezelni, de abba sem kell többet belelátni, mint amennyi van. Erre is hajlamosak vagyunk, és most nagyon az jön, hogy ezt így mondjam el, mert fognak történni, úgy látom, hogy lesznek itt történések, események, kommunikáció,
ami, ami sokkal nagyobbnak látszik, mint amilyen. Tehát hogy most az tűnik fel ennél a pénzesládánál, hogy ugyan kilóg a gyöngysor, meg itt egy lánc, de egyébként belül meg üres. Tehát lehet, hogy ez így annak tűnik, hogy ez egy hú, de nagy érték, de valójában pedig nem, és végig ez vonzott a szememet, tehát, hogy erre akarják felhívni a figyelmet, hogy nem kell mindennek bedőlni, és akkor a bíróra kérnék szépen még itt, hogy mire lehet tőle számítani. Hát lehetséges, hogy okoz szomorúságot ez a felismerés is például, amit most elmondtam, vagy ez is okozhat szomorúságot, nem is kicsit, akár nagyot is, de inkább ez még, mint hogy sok-sok álmatlan éjszaka, és a halálra is kérnék szépen. Igen, mert nagyon kitartóan, úgy látom, hogy nagyon kitartóan küzd az ellen, a változás ellen, amin neki most keresztül kell menni. És például, amikor majd megteszi ezt az ígéretét, vagy azt a mondást, vagy azt a cselekedetet, amire az előbb felhívtam a figyelmet, akkor abban a pillanatban ő teljesen komolyan gondolja. De a halállapjával és itt ezzel a bosszúsággal, a hűséggel azt gondolom, hogy ő még ez labilis ebben a tekintetben. Nem minden pillanatban tudja felvállalni a kimondott szavaiért a felelősséget. Nagyon sokan vannak olyanok, akik egész életükben úgy élték meg az életet, hogy kvázi mint egy gyerek, aki csacsog össze-vissza, és neki ez a természetes életstílusa. Nem azért mondja, mert hazudni akar, nem azért mondja, mert bántani akar, hanem egyszerűen ő így szokta meg gyerekként, és nem nem érezte még ennek a súlyát, hogy ő neki a kimondott szó az egy ígéret is féleképpen, és hogy ezt így kellene tartani, de olyan, mint hogyha neki most ezt kellene megtanulni, és valószínűleg erre ti vagytok kijelölve, hogy ez nálatok ezt így megtanulja, de csak akkor tudja megtanulni, ha ti nem úgy veszitek készpénznek az ő szavát, ahogyan azt halljátok, hanem módjával, és nem álltok le vele ezen vitázni, hogy most már megint hazudtál, mert megint átvertél, hanem ilyen finoman, csöndesen azt mondani, hogy nekem nagyon rosszul esett az, hogy nem tartottad be azt, amit megbeszéltünk, például. Tehát, és ha ez őt nem rázza meg, ez őt nem érinti meg, hanem azt mondja, vagy tehát úgy reagál, akkor az azt jelenti, hogy ő nem is gondolta komolyan. Ha meg úgy reagál, akkor meg azt jelenti, hogy amit most itt elmondtam, hogy ő most tanulja a szavainak a felelősségét, a szavaiért vállaljon felelősséget, ezt a képességét, és mondom, szerintem ti egyfajta tanítók vagytok ilyenben, de ti magatoknak is van benne tanítás, hogy esetleg ti is végig gondoljátok azt, hogy mit mondtatok ki így úgymond felelőtlenül, meggondolatlanul, és nem tartottátok be az ígéreteket. Ez oda-vissza játszik, és akkor ennek megfelelően lehet a következő időszaknak neki kezdeni. Én nagyon remélem, hogy akik itt voltatok és megnéztétek, azok között nagyon sokan vannak, akiknek ez segítséget jelent. Kérlek, írjátok meg azt, hogy tudtok-e és mit tudtatok kivenni ebből például a felelősségvállalásra vonatkozó példámból, hogy ez hasznos-e számotokra,
illetve mit segít, mi a haszon, vagy hogyan tudjátok ezt beépíteni, vagy hogy mire körülnétek még, amiről így beszéljek, mert akkor azt majd esetleg egy külön videóban megteszem, mert itt most ilyenkor, amit érzékelek, arról szoktam beszélni, hogy ez jön a lapokból, de a kommentekbe bármelyről nyugodtan írjatok. Egyébként pedig köszönöm, hogyha itt vagytok és nézitek, köszönöm a lájkokat, köszönöm a feliratkozást, ne felejtsetek el feliratkozni, kérlek, hogyha szeretnétek követni a csatornát, mert ha feliratkoztatok, akkor nagyobb esélye van annak, hogy jelzi nektek a YouTube, hogy tettem ki egy újabb videót, és a leírásban találtok elérhetőséget, linket, mindenféle olvasnivalóból, úgyhogy ha bármiben párkapcsolati dologgal kapcsolatban van kérdésetek, akkor ott nézzetek körül, mert ott mindenfélét találtok. És egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!